kell lépnie az uralkodóval. Vigyék ki a hajót az aszteroida mezőből, hogy tisztán vehető legyen az adás. Igen, nagy. Mi a parancsa, felség? Hatalmas zavar támadt az erőben. Érzem, felség. Új ellenségünk van. Luke Skywalker. Igen, felség. Elpusztíthat minket. Fiatal ahhoz. Obi-Wan már nem segíthet neki. De vele van az erő. Nem tűrhetjük, hogy Skywalker fiából Jedi lovag legyen. Ha megnyernénk magunknak, komoly szövetségesünk lehetne. Igen. Igen. Óriási nyereség lenne. Sikerülhet? Vagy átáll, vagy meghal, felség.